Sziasztok! Gondolkodtatok már azon, hogy milyen jó lenne profi videókat csinálni, de hát nem akartok egy vagyont rákölteni a szoftverekre? Ha igen, akkor a legjobb helyen jártok. Most megmutatjuk nektek a legjobb, teljesen ingyenes videós programokat, amikkel akár már ma belevághattok az alkotásba. Ugye ismerős a helyzet, rengeteg feltörekvő tartalomgyártó van ezzel így. Látod a menő, profi videókat, tele vagy jobbnál jobb ötletekkel, de aztán amikor megnézed a profi szoftverek árcéduláját, hát az elég hamar elveheti az ember kedvét az egésztől. Kicsit olyan érzés, mintha a minőségi tartalomkészítés csak a nagyok kiváltsága lenne. De van egy szuper hírünk, ez szerencsére egyáltalán nincs így. Léteznek ugyanis olyan ingyenes programok, amik nemhogy felveszik a versenyt a fizetős társaikkal, de bizonyos dolgokban még jobbak is. Most be is mutatunk nektek 3 ilyen elképesztően erős és teljesen ingyenes eszközt. Szóval, vágjunk is bele! Na, lássuk is a mai menüt. Először is górcső alá vesszük az OBS stúdiót, ami mondhatni a streaming és a képernyő felvétel vitathatatlan bajnoka. Utána jön a CapCut, ami a közösségi média tartalmak igazi mestere. Végül pedig a DaVinci Resolve-val zárunk, ami a hollywoodi profik szintjét hozza el egyenesen a gépedre. A legvégén pedig segítünk eldönteni, hogy a te céljaidhoz melyik a legjobb választás. Kezdjük is rögtön az OBS stúdióval. Ha valaha néztél élőadást Twitch-en, YouTube-on, vagy láttál egy igazán profi képernyőfelvételt, szinte biztosra veheted, hogy az OBS-t láttad működés közben. Ez a szoftver tényleg egy igazi svájci bicska, mondhatni az iparági standard ezen a téren. De mire is jó ez pontosan a gyakorlatban? Nos, az OBS-szel gond nélkül élőben közvetíthetsz a kedvenc platformjaidra. Szuper minőségben rögzítheted a képernyődet, a játékmenetedet, vagy igazából bármilyen ablakot a gépeden. A valódi varázslat pedig abban rejlik, hogy egyszerre több forrást is kezelhetsz. A webkamerát képék, a megosztott képernyőt, képeket, szövegeket. Mindezt valós időben profi áttűnésekkel keverheted. Különböző jeleneteket, vagyis színeket hozhatsz létre, és egyetlen kattintással válthatsz közöttük, pont mintha egy tévéstúdióban ülnél. És miért ennyire elképesztően népszerű? Hát először is, mert teljesen ingyenes és nyílt forráskódú. Nincsenek rejtett költségek, nincsenek vízjelek, semmi trükközés. A beépített audiókeverője pedig valami fantasztikus. Alapból tud zajszűrést, és még a profi hangbővítményeket, az úgynevezett VST plugineket is támogatja, amivel tényleg stúdióminőségű hangot érhetsz el. A stúdiómód pedig, az egy igazi életmentő funkció. Lehetővé teszi, hogy előnézetben szerkessz egy jelenetet, és csak akkor küld ki élőadásba, ha már tökéletes. Így a nézőit semmit sem vesznek észre a háttérben zajló munkából. Szóval, kinek is való az OBS? Ha streamer vagy, gamer, online kurzusokat tartasz, vagy egyszerűen csak egy atomstabil, megbízható programot keresel a képernyőd felvételére, akkor az OBS Studio a te legjobb barátod. Ráadásul a hatalmas plugin ökoszisztémájának köszönhetően a tudása szinte a végtelenségig bővíthető. Menjünk is tovább a következő versenyzőnkre, a CapCut-ra. Na, ha az OBS a streaming svájci bicskája, akkor a CapCut a közösségi média videók abszolút varázspálcája. Eredetileg egy mobilapként indult, de ma már asztaligéten is elérhető, és a titkos fegyvere nem más, mint a mesterséges intelligencia. És hogy ez mennyire nem csak üres duma, azt egy felhasználó, Sarah Johnson véleménye is tökéletesen alátámasztja. Azt mondja, az automatikus vágás funkció valóságos varázslat. Bedobott 10 különálló klippet, és a program pár másodperc alatt összerakott neki egy pörgős zenés összefoglaló videót. Ez tökéletesen leírja a CapCut lényegét. Gyors, okos, és elvégzi helyetted a munka unalmas részét. Na de nézzük, mit tud ez az AI varázslat a gyakorlatban. A CapCut képes automatikusan feliratot generálni a videódhoz. Gondolj bele, mennyi időt spórolsz meg ezzel. Egyetlen kattintással eltávolíthatod a videó hátterét, még csak green screen sem kell hozzá. A beírt szöveget meglepően természetes hangon olvassa fel, a hangfelvételeidet pedig egy gombnyomással stúdióminőségűvé javítja. Ja, és még a remegő kézből felvett videókat is képes stabilizálni. Ezek olyan funkciók, amikért korábban komoly pénzeket kellett fizetni a drága szoftverekben. Kinek is ajánljuk tehát a CapCut-ot? Elsősorban TikTok és Instagram tartalomgyártóknak, vlogereknek, és mindenkinek, aki gyorsan akar látványos, trendi videókat összerakni. Sőt, egy kis belsős info. A TikTok algoritmusa köztudottan előnyben részesíti azokat a videókat, amik a saját ökoszisztémájukból származó eszközökkel, mint például a CapCut-tal készülnek. Érdemes észben tartani. És ezzel el is érkeztünk a nehéz súlyú bajnokhoz, a DaVinci Resolve-hoz.
Oké, itt most egy teljesen más ligáról fogunk beszélni. Ha te tényleg komolyan gondolod a videózást, és egy olyan eszközt keresel, aminek lényegében nincsenek határai, akkor most nagyon figyelj. És ez most komolyan, nem túlzás. Olyan filmek, mint a Dűne vagy a Top Gun Maverick színvilágát is részben a Resolve-ban tökéletesítették, és a legelképesztőbb az egészben az, hogy a szoftver alapverziója, ami a funkciók nagyjából 95%-át tartalmazza, teljesen, de teljesen ingyenes. Igen, jól hallottad, ugyanazt az iparági standardeszközt használhatod ingyen, amit a hollywoodi profik. Elsőre talán ijesztőnek tűnhet a felülete, de a Resolve logikája valójában zseniális. Az egész utómunka folyamatát külön oldalakra, vagyis page-ekre bontja. Ez azt jelenti, hogy minden feladathoz, legyen az vágás, effektezés, színkorrekció vagy hangkeverés, egy külön, arra specializált munkafelületet kapsz, így minden sokkal átláthatóbb és szervezettebb. Nézzük is gyorsan ezeket az oldalakat. Van a vágásra két felület, a Cut és az Edit. A Fusion egy komplett vizuális effekt stúdió a szoftveren belül, itt készülnek a filmes robbanások és a sci-fi effektek. Aztán ott van a Color oldal, ahol a Resolve egyszerűen verhetetlen. Ez a világ legfejlettebb színfényelő felülete. A Fairlight egy teljes értékű audio utómunkaállomás, a Deliver oldalon pedig exportálhatod a készművedet. Szóval minden egyetlen profi programban. Na de mit tud az ingyenes verzió? Hát, kapaszkodj meg, elképesztően sokat. Akár Ultra HD, azaz 4K felbontásban is dolgozhatsz, 60 képkocka per másodperc sebességgel, ami a legtöbb YouTube videóhoz bőven, de bőven elég. A fizető stúdió verzió főleg a még magasabb felbontást, a fejlettebb AI funkciókat és néhány extra effektet ad hozzá, de őszintén szólva az ingyenes verzió képességeit is évekbe telhet teljesen kihasználni. Kinek való tehát a DaVinci Resolve? Azoknak, akik tényleg komolyan gondolják a videózást, feltörekvő filmkészítőknek, youtubereknek, akik a legmagasabb minőségre törekednek, és mindenkinek, aki egyetlen, átfogó szoftverben szeretné tudni az egész utómunka folyamatát. Tény, van egy tanulási görbéje, de a logikus felépítésének köszönhetően a befektetett idő sokszorosan megtérül. Rendben, megnéztük ezt a 3 fantasztikus és ingyenes programot, de a nagy kérdés persze az, hogy a te céljaidhoz melyik a legjobb választás. Most segítünk egy kicsit rendet tenni a fejekben egy gyors összefoglalóval. Tehát, ha a fókuszod az élő közvetítésen és a képernyőfelvételen van, akkor ne is keresd tovább, az OBS Studio a te programod. Ha gyors, trendi videókat gyártasz közösségi médiára, és szereted az AI alapú segítséget, akkor a CapCut lesz a legjobb barátod. Ha pedig komolyak a szándékaid, és egy olyan programot keresel, ami a vágástól a fényelésen át a hangkeverésig mindent tud, és nem ismersz kompromisszumot a minőségben, akkor a DaVinci Resolve az egyértelmű választás. Tudjátok, mi a legjobb az egészben? Nem is kell választanotok. Mivel mindhárom ingyenes, akár mindet használhatjátok a különböző feladatokra. Na és most ti jöttök. Melyik program keltette fel leginkább az érdeklődéseteket? Esetleg már használjátok valamelyiket, és profik vagytok benne? Nagyon kíváncsiak vagyunk a véleményetekre és a tapasztalataitokra, úgyhogy mindenképp írjátok meg őket kommentben. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, sziasztok!